Gyarmó kultúra áttekintése. A gyarmó kultúra az egyik legkorábbi ismert földművelő és állattenyésztő neolitikus kultúra a Közel-Keleten, amely Zagros hegység nyugati lankáin, a mai Irak területén, Kirkuktól keletre, a mai Kurdisztánban virágzott. A gyarmó kultúra az időszámítás előtt 7. évezred közepén, vagyis körülbelül Krisztus előtt 7600-tól 6000 között létezett. Főbb jellemzők: település. A világ egyik legrégebbi mezőgazdasági településének számít. A lakosok már letelepedett életmódot folytattak. Háziasították a gabonaféléket, tönkölybúza, árpa, borsó, lencse, és állatokat tartottak. Gazdaság. A kultúra alapja a földművelés és állattenyésztés volt, ami a neolitikus forradalom részeként jelent meg a térségben, amikor az emberek átértek a gyűjtögető vadászó életmódról a termelő gazdálkodásra. Anyagi kultúra. A régészeti leletek között kőeszközök, kőedények, égetett agyagból készült női szobrocskák, téglák, valamint tapasztott koponyák találhatók. A kerámia megjelenése miatt a gyarmó kultúrát a fazekas neolitikumhoz sorolják. Építészet. A házak agyaggal tapasztott vesszőfonatból, oszlopszerkezettel készültek, nyeregtetős kivitelben. Történeti jelentőség. A gyarmó kultúra közvetlen előzménye volt a későbbi mezopotámiai neolitikus kultúráknak. Például Hasszuna kultúra, amely már az alföldi Mezopotámiában jelent meg. A gyarmó kultúra tehát fontos láncszem a Közel-Kelet első civilizációnak kialakulásában. Régészeti jelentőség. A gyarmó kultúra az egyik legkorábbi példája annak, hogyan alakult ki a letelepedett, élelemtermelő közösségek, amelyek később lehetővé tették a városiasodást, az államalapítást és a fejlett civilizációk, például Sumér kialakulását Mezopotámiában. Összegzés. A gyarmó kultúra a Közel-Kelet és a világ egyik legkorábbi földművelő közössége, amely jelentős szerepet játszott a neolitikus forradalom során az élelemtermelés, a letelepedett életmód, a háziasítás és a korai falusi társadalmak kialakulásában. A gyarmó kultúrából alakult ki a Hasszuna, a Szamara, a Halaf kultúra. És szerintem még az ubaid kultúra lakosai is a gyarmó kultúra lakosaiból kerültek ki. De az ubaidok hamar elszakadtak, mert őket az istenek meglátogatták és felemelték a gyarmó kultúra szintjéből. A Halaf kultúrát az istenek látogatták meg, és ők is eltértek a természetes fejlődési iránytól, de nem emelkedtek olyan nagyot, mint az ubaidok. A gyarmó kultúra a Zagros hegység lábainál teljesedett ki, de még magával hozta a hegyi élet örökségét. Ezért az állattenyésztés, a pásztorkodás volt a jelentősebb, és a növénytermesztés a táplálék előállításban kisebb szerepet kapott. A gyarmóiak a Zagros hegyről származtak. Ezt még ki fogom bontani alaposabban. A gyarmó kultúra egy természetközeli, egészségesen fejlődő társadalom. Rendkívüli, hogy mai napig is léteznek, ápolják és büszkék a múltjukra. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!